csúcs találkozót tartanak ma Brüsszelben az uniós állam és kormányfők. A főbb témák között a koronavírus járvány visszaszorítása, az energiaárak emelkedése, valamint a migráció szerepel. Orbán Viktor miniszterelnök a közösségi oldalára feltöltött videóban azt mondta, a visegrádi országok azért küzdenek, hogy olcsóbb legyen az energia a családoknak. Úgy fogalmazott, a legfontosabb kérdés az energiaárak ügye, mert a gáz a villanyára valósággal felrobbant Európában. Hosszú éjszakában nyúló vitára számítok. Legfontosabb kérdés az energiaárak ügye, a gáz és a villanyára valósággal felrobbant Európában. A magas árakban nagy szerepet játszik a rossz brüsszeli szabályozás. Mi a lengyelekkel, a csehekkel, a szlovákokkal azt kezdeményezzük, hogy változtassuk meg az árképzés szabályait, és tegyük olcsóbbá az energiát a családok számára. Meg akarjuk akadályozni Brüsszelnek azt a további tervét is, amely adót vet ki a háztulajdonosokra és a gépjármű tulajdonosokra. Csehek, lengyelek, szlovákok és magyarok, talán a bulgárok is együtt fogunk küzdeni, hogy megvédhessük családjaink érdekeit. Az uniós csúcs fontos témája a koronavírus járvány kezelése is. Az állam és kormányfők ennek kapcsán megvitatták az uniós COVID-igazolvány érvényességéről szóló javaslatot. Eszerint, ha az Európai Bizottság is jóvá hagyja, az igazolvány a második oltástól számított 9 hónapig lesz érvényes, kivéve, hogyha valaki megkapja a harmadik oltást is. További részletek Brüsszelből Baracka Esztertől. Kimondják, hogy az Omikron vírus variáns megjelenésével romlott a járványügyi helyzet Európában, ezért továbbra is kulcsfontosságú az átoltottság növelése, és az is, hogy mindenkinek lehetősége legyen megkapni a harmadik oltást. Harcolni kell az oltás ellenesek ellen és az általuk terjesztett dezinformációk ellen, mondják az állam és kormányfők. Folytatni kell a vakcina mellett a COVID ellenes stratégia egyéb válfajait is, például a közös beszerzést mondjuk gyógyszerek esetében. Hangolt járványügyi intézkedések mellett tettek hitet, és ez azt jelenti, hogy megpróbálnak olyan intézkedéseket hozni, amelyekkel nem csökkentik a szabad mozgás lehetőségét, nem akadályozzák a belső piac működését, vagyis végső soron a gazdaságét.